Szevasztok! Rikári vlog, leszállunk a buszról, és ha ezt 30 vagy 35 éve tesszük meg, akkor akár a vonatról is leszállhattunk volna. Hát nyilván innen nem találjátok ki, hogy hol vagyunk. A busz kanyarodik Bakonynána felé, itt mögöttem. Én pedig kanyarodok egyenesen, ezt jól megmondtam, mert hogy Dudaron vagyunk, méghozzá Dudarbánya felé, és itt fogunk egy kicsit körbe tekintőzni. Lemegyünk a régi vasútállomásra, ahol ugye már kb. 30 éve, szerintem több mint 30 éve nem közlekednek a vonatok. Egyébként egy fagyos novemberi reggelen jöttünk, és ott már jön fel a nap, úgyhogy kezd kellemesebbé válni az idő, meg egyébként a buszon is kellemes volt az idő. Úgyhogy egy picit mutatok nektek a tájból, mert hogy elég tetszetős. Itt a kopasz fákon ugye a fagyöngy zöldellik, és itt a régi vasútállomás bekötő útja, ezen fogunk most lesétálni. Egyébként megijesztett a volán, mert ugye ide Zircről jönnek a buszok, és megnéztem az applikációban a buszmenetrendet, hogy a 7 óra 20-assal jövök Zirc központjából, a Rákóczi térről. Ugye egyébként intermodális csomópont van Zircen az állomásnál, onnan indulnak a buszok, de azok a buszok, amik nem a városon keresztül mennek, azok is bemennek azt a hát körülbelül nem egész 1 kilométert megteszik pluszban, illetve hát oda-vissza több mint 1 kilométert, hogy a város központjában is meg tudjanak állni, és ott szerintem az a régi buszvégállomás lehetett, vagy nem tudom, vagy régen is ilyen volt a menet, de ott 3 kocsi állás van, és ugye megnéztem a bakonynánai busszal kell ide jönni, illetve Dudarra jön több busz is, csak amelyik itt áll meg közel a volt állomáshoz, vagy állomáshoz, mert tulajdonképpen még létezik, és fogunk rajta körbe tekintőzni. Arról a kocsi állásról nem volt kiírva ez a 720-as busz, aztán kiderült, hogy azért, mert egy másik kocsi álláson áll meg, mert erre egy másik busz érkezik abban az időben. Csak ez ugye a menetrendből akkor derül ki, a kinti menetrendből, hogyha az ember megnézi mind a 3 kocsi állás menetrendjét, mert hogy attól féltem, hogy esetleg most szűnt meg a buszjárat, mert néhány nappal ezelőtti dátummal volt kint a megállóban a menetrend, de hát bíztam benne, és igazam is lett. Jött a busz, csak másik kocsi álláson állt meg, és gondolom ott volt kiírva, de azt már nem tudtam megnézni. És 1-2 perc gyaloglással, hát ha annál lehet, hogy több, egy 3-4 perc gyaloglással el is értük a vasútvonalat. Ugye stopptáblás átjáró van, és tulajdonképpen a zirci vagyis a dudari vasútállomás bejáratánál vagyunk, és most itt kis köves utas átjáró után körbe fogunk tekinteni. Hát itt megkímélnélek titeket attól, hogy innen folyamatosan vegyem a menetet, mert hogy óriási ellenfény van. Majd beljebb megyünk, és onnan videózok. Tekintettel itt a vágányok vonalában sütő napfényre, a vonal végétől, a földkúttól, a vágányok végétől tudom kezdeni, és visszafelé menet felvenni a videót, mert hogy, mint az előbb említettem, teljesen szembesüt a nap. Itt a dzsindzsába láthattátok a vágányok végét, és azt is láthatjuk, ha itt lemegyünk egy picit az ellenfény felé, hogy itt a vágányok után egy ilyen szakadékféleség következik, tehát hogy itt tovább biztos, hogy nem voltak vágányok. Egyébként 2 részből áll az állomás, van maga az állomás, és a vonal folytatásaként egy ilyen rakodó, aminél, ha látjátok, egy ilyen kicsit ilyen marsbéli táj található, ilyen vörös a talaj, ez nem véletlenül van így, mert hogy itt ezen a területen, ezen a rakodón bauxitot rakottak egészen 2011-ig. Ha jól emlékszem, azt írják a vasútállomások.hu-n, hogy 2011. augusztus 29-éig használtak a bauxit rakodót. Itt a közelben van egy, illetve van vagy volt egy bauxit bánya,
és innen bauxitot, az alumínium alapanyagát szállították el tehervonatokkal. Én még emlékszem ilyen tehervonatokra a Győr-Veszprémi vonalon, de manapság ez a kiszolgálás már itt nem történik meg. Egyébként itt két ilyen rakodóvágány van, a másik az kicsit beleveszik a gazba. Itt a nagy mennyiségű kiszóródott bauxit, gondolom nem engedi a gaznak a visszanövését. Ugye itt vastagon áll az anyag, ugye kicsit szennyezett a pálya. És egyébként, ha már itt belementünk abba, hogy mit szállítottak itt, eredetileg egyébként Dudar, hát már a középkor óta, legalább a középkor óta lakott, legalábbis van említés. A jelenleg 1600 lakosú, és annak idején a Cseszneki várhoz tartozott, aztán harcoltak érte, később egyébként a palotához, ami itt a Dunántúlon várpalotát jelenti, nem Rákospalotát és Újpalotát, mint a pestieknek. Úgyhogy később oda tartozott a falu, és már igen korai időkben mézbányászat volt a környéken, aztán találtak szenet is, és megindult a szénbányászat is. Ez legnagyobb mértékben valamikor a 70-es években folyt, illetve talán még a 80-as években is, az EOCén program keretében, amikor ugye felpörgették Magyarországon a szénbányászatot. Lehet, hogy talán egy kicsit jobban is, mint kellett volna, mert a rendszerváltáskor ugye ez a dolog összeomlott, és hát nem volt életképes. Minden esetre tulajdonképpen a vasút leginkább ennek a szénbányászatnak a szállítási igényeit szolgálta. Amúgy 1944-ben létesítettek itt először vasútvonalat Zirc és Dudar között, méghozzá keskeny nyomtávon. Hogy mennyi volt ez a keskeny nyomtáv, azt nem tudom, de szerintem, én gondolom, hogy 760, bár elvileg lehetett volna 600 is, tehát bányavasútként, de nagyon hamar kiderült, hogy nagyon kicsi a szállítási kapacitása a kisvasútnak, és már gyakorlatilag a kisvasút megindítása után 3 évvel, 1947-ben már normál nyomtávú vasutat építettek ide Dudarra, amit később aztán meghosszabbítottak ide a bányaüzemig. Azt nem tudom elképzelni, hogy amikor rövidebb volt a vonal, akkor hogy szolgálták ki a bányát, hogy lehet, hogy azon a kis szakaszon még a kisvasút ment, vagy más járművekkel hordták le az anyagot. Minden esetre a későbbiekben már itt létesült rakodó, egyébként innen nem messze, ott a fákon túl volt a bányaüzem, de erről majd kicsit később, mert végig járjuk itt az állomást. Hát látható, hogy itt vonat már ezen a részen, ezen a rakodó részen már elég régóta nem járt. Nem is nagyon tudna, mert teljesen benőtte a dzsindzsa, fák és mindenféle bokrok nőnek a vágányok között. És tulajdonképpen itt már Adaninak a felszerelésével is nehéz közlekedni. Nem is tudom, hogy én idefelé hol jöttem, de valahol itt a fák között tudtam kijönni. Azt hiszem, hogy itt. Igen, és akkor mégsem zárom le ezt a snittet, hiszen itt van a rakodónak a váltója. Ugye a két vágány található, és ezzel a váltóval ágazott szét a rakodó két vágánya. De hát ma már ugye látható, hogy itt semmilyen vasúti tevékenység ezen a részen nincs, és akkor megyünk tovább az állomás felé. Itt ilyen jó szúrós, tüskés ilyen szeder, meg ilyenek vannak, úgyhogy nagyokat kell lépni, meg óvatosan kerülgetni itt a dolgokat, de szerencsére túl nagy ajnövényzet nincs. Közben itt a fácánok balhéznak, de nem hiszem, hogy filmre tudom őket venni. Hát már el is mentek a túloldalra.
Lehet, hogy nem tetszik nekik, hogy itt fölébresztettem őket, bár nincs korán, ugye már ilyen 8 óra elmúlt. És akkor Rikári meglátta az árnyékát, bár Rikári nem ezt keresi, nem tudom a fácánt fölvenni. Tehát Rikári nem ezt keresi, hanem néhány méter gyaloglás után ugye megtaláltuk az állomás utolsó váltóját, ami az állomási, nem a rakodó váltója. Itt egyébként 3 vágány volt az állomáson, plusz a rakodók. Most közben mondom, hogy láthatjátok, hogy milyen hosszú az árnyékom, hát ezért nem tudtam a másik irányba jöve videózni, mert teljesen belesütött volna a nap a kamerába. És szóval 3 vágány volt valaha az állomáson, illetve hát tulajdonképpen még meg is van, csak itt a végén ki van tűzve a vörös tárcsa, és ha megnézitek, itt a jobb oldali vágány, a 3. vágány, ez teljesen be van nőve. Itt ki van a vörös tárcsa tűzve. Hát, hogy ez lesz az indexkép. Minden esetre a vonal egyébként járható, úgy tűnik, és talán néha járni is szokták. Itt még nő egy kis gaz a vágányok között, de nagyon úgy néz ki, hogy karban van tartva a pálya. Ezt majd egy kicsit később látni is fogjuk. Itt a vörös tárcsától egyébként éppen annyi hely van a vágányon, hogy egy gép elférjen, tehát tulajdonképpen körbe lehet járni. Ugye itt van ez a váltó, gondolom, hogy ez a nem tudom hanyas, mert nem tudom, hogy voltak számozva, hát ezt inkább nem bocsátkozom találgatásokba. Itt vasútban jártas nézőim esetleg megállapíthatják, hogy forgalmi szempontból a váltó használható-e. Hát a csúcsim megfelelő simulása az nem biztos, hogy itt most megvalósul, úgyhogy én e tekintetben nem tekinteném használhatónak a váltót, és fölkampózva sincs, ugye ez a kampózár rögzíti a csúcssint, oda arra a kis tuskóra kellene fölkampóznia, tehát nem áll most végállásban ez a váltó, de valószínű némi mechanikai behatással, itt a súlykörte mechanikai behatásával, hát lehet, hogy végállásba lehetne hozni a váltót. Hát nekem most ezt igazából nem sikerült. Hát ugye vélhetően ez nagyon régen volt használva, hát esetleg ha egy kicsit odavágnám, akkor lehet, hogy végállásba tudnám hozni, de most nem kísérletezek itt a váltó állítással, mert hogy ehhez nekem ugye jogosultságom, közöm és felhatalmazásom és vizsgám és egyebek nincs. Ott a biztonsági határjelző, hát már a fekete lekapott róla, ugye fehér, fekete, fehér. Egyébként ha már itt vagyunk, akkor szakmázunk egy kicsit. Ilyen elhagyott állomásokon szoktam szakmázni, ugye a biztonsági határjelző azt a célt szolgálja, hogy a két szomszédos egymást megközelítő vágány között azt a pontot jelöli, amin belül kell állni a járműveknek ahhoz, hogy ne veszélyeztessék egymást. Tehát az azt jelenti, hogy itt akár a baloldali, akár a jobboldali vágányon jármű áll, erre felém nem jöhetnek tovább úgy, hogy ne veszélyeztessék a másik vágányt, tehát hogy ezen túl kell megállni, ahhoz, hogy a szomszédos vágányon ugye lehessen tolatni, vagy történhessen vonatmozgás, mert különben veszélyesen megközelítik egymást a járművek. Ez most nem biztos, hogy túl szakszerű volt, de próbálom úgy elmagyarázni ezeket a dolgokat, hogy közérthető legyen. Remélem, hogy érthető. És akkor itt ez a két vágány az, ami elméletileg még használható. Hát most itt a váltóból nem úgy nézett ki, hogy mostanában járt itt vonat, de hát lehet, hogy csak valaki itt félállásba állította a váltót, a fene tudja. Egyébként egyes leírások szerint 95-ben, mások szerint 99-ben szűnt meg a szénbányában a termelés, és amúgy
Ez a vonal szárnyvonalként működött ugye Zircen, a 11-es Győr-Veszprém vasútvonalból ágazik ki, és hát nem ez volt a terv, hogy ez szárnyvonal legyen, mert hogy a Móri árokban szintén észak-déli irányba futó vasútvonalból is ágazik ki Bodaiknál egy rövid kis vonal Balinkára, és ha jól tudom, annak is volt valamilyen keskeny nyomközű folytatása, és tervezték a kettőnek az összekötését, tehát tulajdonképpen az eredeti terv az volt, hogy Zirctől Bodaikig vezessen a két, hát a fővonalat, meg tulajdonképpen ez a Bakony vasút, ez nem tekinthető fővonalnak, de a két komolyabb hálózati jelleggel, vagyis hálózati szereppel bíró vonalat összekösse, és ez végül, ez az összeköttetés nem tudott megvalósulni. Minden esetre a leírások szerint a vasútállomások.hu-n azt írják, hogy a 83-84-es menetrendben már csak 3 pár vonat közlekedett, és én erre emlékszem is a korai vasútbarát működésemből, gyerek meg kamaszkoromban, amikor elkezdett a vasút érdekelni, és bújtam a menetrendeket, hogy 3 pár vonat volt, és ez a folyamatos munkarendes 6 óra, 14 óra, 22 órás műszakváltásokhoz közlekedett. Aztán én úgy tudom, hogy ez a rendszerváltás környékén megszűnt, legalábbis nekem nagyon ezek az élményeim vannak, hogy a 90-es évek elején már itt menetrendben meghirdetett vonat, személyszállító vonat nem közlekedett. Viszont a vasútállomások.hu-n azt írják, hogy 95-ig közlekedtek vegyes vonatok, mert hogy a tehervonatok végére raktak föl egy személykocsit, de ezek már nem voltak meghirdetve, hanem a bánya dolgozóit hordták. Egyébként a vasút a településhez képest viszonylag perifériás helyen helyezkedik el. A délnyugati oldalán volt a bánya a falunak, és egyébként északabbra volt egy megállóhely, ami a Zircet-Dudarral összekötő út átjárójánál volt. Ez kicsit közelebb volt a falu központjához, hát tulajdonképpen egy busz megállónyira, pár száz méternyire. Ez az állomás, ez tényleg nagyon a falu szélén volt, és ez kifejezetten az ipari kiszolgálást, vagyis hát pontosabban a bánya kiszolgálását végezte elsősorban. Egyébként annak idején a bánya bezárása után valamikor, pontos időpontra nem emlékszem, hogy cikkeztek arról, hogy itt a bánya tevékenység és a megszűnése után olyan földmozgások keletkeztek, hogy itt elkezdett egy kicsit az üregek átrendeződni, és hogy itt Dudarnak egy részét veszélyeztette, és hogy félő volt, hogy esetleg beomlik a hegyoldal, és Dudarnak egy része veszélybe kerül, de erre most semmilyen Google keresés után semmilyen korábbi hírt nem találtam. Hát lehet, hogy ugye ez még az internetnek egy viszonylag korábbi időszaka, és nem biztos, hogy vannak, vagy fellelhetők ilyen hírek, vagy nehezen kereshető. Minden esetre nem találtam erre vonatkozó dolgot, de határozottan emlékszem, hogy híradóban erről szó volt. És akkor eszembe jutott ez a vonal. Ugye én itt nagyon régen jártam, egyetlen egyszer, még a 90-es években külön vonattal, a veszprémi Baros Gábor vasútmodellező klubbal sokat bandáztunk együtt, és ők minden évben szerveztek így a Bakonyba egy külön vonatot, annó AB motorkocsival. Nem is tudom, hogy felsővezetékeseknek vagy PFT-seknek volt egy üzemképes, üzemben tartott AB motorkocsijuk, és azt így akkor a veszprémi modellezők elintézték, hogy egy évben egyszer azt ki lehetett bérelni, és akkor egy ilyen különvonatos menet volt. Hát általában azt hiszem Bakony-Szent Lászlóig ment Veszprémből a vonat, és akkor mi legtöbbször leszálltunk Vinyén, volt egy kis kirándulás a Cuha völgyében, és Porvacsesznektől mentünk vissza, és az egyik alkalommal egy ilyen dudari kitérőt is tettünk, és emlékszem, hogy akkoriban nem volt jól legaljazva a vonal, tehát nem nagyon lehetett kihajolni a vonatból, tehát úgy, mint ma Romániában a mellékvonalakon, és nem nagyon lehetett kihajolni, mert becsapkodtak az ágak, úgyhogy nem lehetett, hát akkor én még nem videóztam, ugye nem volt alkalmatosságom hozzá,
de fotózni se nagyon lehetett így az ablakból, de emlékszem, hogy akkor nem tudom pontosan, hogy ez melyik évben volt, a 90-es évek első felében, de akkor följöttünk AB motorkocsival, de hát ugye nem mi voltunk az utolsók, így személyszállító vonatként, ugyanis amiről én tudok, az 2015-ben közlekedett itt utoljára személyszállító vonat, egy nohabos különvonat, azt hiszem a Nohab GM alapítvány szervezte Zircre, ugye a Cuha völgyén át, és annak volt egy ilyen kis kitérője vagy hosszabbítása annak a vonatnak ide Dudarra, de a Nohabot akkoriban nem engedték föl, mert hogy a tengernyomás miatt nem merték ráengedni a pályára, és egy Dacia húzta föl azt a vasútbarát különvonati szerelvényt. Hát sajnos azon én nem vettem részt, hát pedig akkoriban is elég sokat vasutazgattam, meg ilyesmit, de hát sajnos ez kimaradt az életemből. Amúgy régi menetrendekből arra emlékszem, hogy ugye a műszakváltásokhoz a 3 pár vonat közlekedett csak munkanapokon már a 80-as évek végén, és azért érdekes lehetett ez a nem meghirdetett vegyes vonatos rendszer. Hát jó lenne erről egyszer valahol látni fényképet, de én csak leírást találtam róla a vasútállomások.hu-n. Belinkelem egyébként a vasútállomások.hu-t, mert ott van több kép is erről az állomásról. Régen volt itt egy kis, azt hiszem A26-osnak hívják azt a kis kék NDK-s mozdonyt, az végezte itt a mozgatásokat hát ha jól tudom, a bauxit rakodás idején is, meg hát korábban a szénbánya idejében, és az itt állt annó az állomáson. Hát nem tudom, hogy az hova került, hogy elkerülte, vagy el van dugva a bánya iparvágányán, majd mindjárt megnézzük annak is a kiágazását. Minden esetre ma már itt az állomáson én ezt nem tudom fellelni. Ha jól tudom, láttam olyan képet, ahol ez az állomáson állt. Itt egyébként van egy ilyen kis forduló az állomási bekötő út felől. Tulajdonképpen akár buszforduló is lehetne, de nem tudom, hogy ide járt-e busz valaha. És akkor itt a fenyőfák mellett volt a vasútállomás, amiről szintén a vasútállomások.hu-n még van fénykép 2021-ből, tehát 3 évvel ezelőttről, de látható, hogy az állomás épület már nem áll itt, hűlt helye van, úgyhogy azt lebontották, és úgy néz ki, hogy nem friss a bontás, mert elég szépen nő a helyén a fű, tehát itt van az állomás épületnek a hűlt helye. Ugye hát akkor is már egy ilyen nagyon kibelezett állapotban volt, ugye itt már vasúti szolgálat nagyon régóta nincs. Utoljára ugye a bauxit rakodás idején, amikor komolyabb forgalom volt, állítólag akkor is már az utolsó időkben csak havi néhány vonat közlekedett, és ma már az sem. Hát lehet, hogy alkalmilag fát rakodnak, tehát mindjárt megnézzük, hogy viszonylag friss pálya karbantartási nyomokat láttam az állomás másik végén, és elsétálunk oda, és megnézzük azt is. Közben itt látható a hosszú árnyékom után, hogy azért itt elég rendesen karbantartott pálya van. Rendes zúzott kőágyazattal, betonaljakkal, geós sín leerősítéssel. És hát itt a kitérőket meg tudjuk nézni, ugye itt az állomásnak a páros oldalán, az Irc felőli végén a 2 darab, illetve hát tulajdonképpen 3 darab kitérő van, mert hát 3 vágányú, illetve hát a 3 vágányos csak 2 kitérő kéne, de a harmadik ugye a volt rakodóra vezető vágány, és érdekes, hogy itt is félállásban van a váltó. Itt valakik ezt állítgatták, hát biztos, hogy nem a vasúti dolgozók hagyták itt. Most érdekes a dolog, hogy itt 7-es számú kitérőt látunk, tehát akkor lehet, hogy én rosszul tudtam a vonalnak a kezdőpontját, mert hogy akkor ezek szerint ez a vonal van úgy szelvényezve, hát majd megnézzük a szelvényköveket,
hogy van szelvényezve, mert azt tudom, hogy a Bodaik Balinkai meg az Irs Zudarinál a valamelyik fordítva van szelvényezve a kiágazási ponthoz képest, éppen azért, mert annak idején úgy tervezték, hogy az egy vonal legyen. És hát itt van valaha itt is ki volt téve a vörös tárcsa, de ezt is valaki kiszedte. Ugye látható, hogy itt a harmadik vágány már nem járható. És akkor itt vannak a további kitérők. Ugye 1-es, 3-as, 5-ös, 7-es, tulajdonképpen 4 kitérő van, mert a túloldalon is van egy rakodó. Ezt is mindjárt meg fogjuk nézni. Egyébként itt a volt őrház az úgy néz ki, hogy lakott, de már teljesen át van alakítva. Ugye ott a vasúti kerítés, de ez már itt magánterület, oda nem megyünk, hanem csak itt a vasúti részen. Ugye itt láthatók a kitérők. Hát biztos, hogyha kiszolgálják, egyébként ez a harmadik vágányra vezethető, látjátok, vezető ki is van szögelve. De egyébként az a 2 váltó, amivel körbe lehet járni, az még elvileg használható. Hát itt a rakodó kiágazása, itt szépen végállásba áll a váltó, még ilyen hosszabbító is van a súlykörtén. Ugye a nagyobb erőkarral könnyebb állítani a váltót. A Miskolci igazgatóságnál láttam, ahol női bakterok voltak, gyalogbakterok, ez régen nem volt divat, és hát például nekik, hogy ne kelljen akkorát emelni a kis erőkarral, biztos, hogy jól jön, de amúgy magát a súlykört, a súlyát nekik is föl kell emelni, tehát azért nem olyan könnyű az, de nem is egy lehetetlen küldetés. Ugye itt van a vágányzáró sorompóval a rakodó, ahol alkalmanként fát szoktak vagy nem szoktak rakodni. Minden esetre fenn van tartva a pálya, és itt a dzsindzsában a másik vágányzáró sorompó, ami ugye a szénbánya rakodójához vezetett. Hát ez már tényleg Adaninak a különböző profi felszereléseivel sem járható ez a vágány, úgyhogy maradjunk csak itt a fővágányok közelében. És itt látható egy komoly nyoma annak, hogy ez üzemben van tartva ez a pálya, még ha mostanában nem is biztos, hogy szokott rajta komolyabb forgalom lenni, hogy itt teljesen friss ajcseréknek a nyomai láthatók. Új zúzott kővel, hát az aljak azok nem újak, hanem gondolom régebbi javított betonaljak, de látszik, hogy ez nem olyan rég lehetett cserélve. Itt még ugye a kikapart földnek a nyomai látszódnak, és ez a kis rövidke szakasz, ez a pár méter, ez meg volt csinálva. Hát minden bizonnyal van rá szándék, hogy itt még rakodás legyen, és hát ugye az erdészeti rakodások azok hektikusak szoktak lenni, hiszen amikor van fakitermelés, akkor van rakodás, amikor nincs fakitermelés, akkor nincs. De hát látszik, hogy ezt a vágányt még üzemben tartják. Oda nézzetek, eldobált almák, vagy lehet, hogy itt van almafa és lehullott. Hát én nem szedem össze, jó lesz ez az állatoknak, a jószágoknak. Nézzétek, milyen érdekes, hogy az állomásra bejáró vágány az tulajdonképpen kitérőbe volt, és a egyenesbe az iparvágányra vezetett. Látjátok, kitérőbe áll most az állomás felé a váltó, és az egyenes irány az iparvágányra, a szénbánya rakodójára vezetett. Amúgy lehet, hogy be lehetne ide urbexelni, ott mintha vágánymaradványt látnék, de én most nem akarok itt bemenni idegen területre. Itt egyébként errefelé egy nagyon komoly fatelep található, egy fafeldolgozó, hallani is lehetett, hogy a gépek üzemelnek, de a telepnek ez a része, ez ilyen kicsit elhagyatott. Hát most ezt az urbexelést, ezt kihagyom. Érdekesség, hogy itt a vonal felé egy ilyen kisiklasztó saru található. Hát ugye gondolom, hogy a rakodás miatt, hogyha véletlenül elszabadulna kocsi, akkor az ne tudjon kifutni
a nyílt vonalra, de hát ezt ugye nem a vonal felé szokták kirakni, de gyakorlatilag ez a vonal, ami korábban vonal volt, ez ma már tulajdonképpen egy ilyen iparvágánynak, vontatóvágánynak tekinthető. Nem is tudom, hogy számon tartják-e külön vasútvonalként. Minden esetre, ha megnézzük ezt a kisiklasztó sarut, ez ugye úgy működik, hogy ott a kis szürke kis dobozba vele lehet a kulcsot tenni, és akkor ezt a pirosat, ezt a vöröset le lehet hajtani a vágányról, és akkor tud rajta közlekedni a vonat. Így meg amikor rá van zárva a sínszálra, akkor a védelmi funkcióját tölti be, és általában ezek olyanok szoktak lenni, hogy ellenőrző zárasok, tehát hogy például a váltóból jön ki a kulcs, ami a kisiklasztó sarut nyitja, és valahol a váltó kulcsa meg egy vasbakterbe megy, de itt nem láttam vasbaktert, úgyhogy szerintem hozzák a kulcsot hozza a kulcsot a vonatszemélyzet, és akkor azzal nyitják a váltót, és gondolom a váltóból jön ki, vagy hát lehet, hogy külön kulcsa van, de általában sokszor ellenőrző záras szokott lenni, na inkább így mondom, nem biztos, hogy ez is az. És ha már itt vagyunk, akkor a vonal felől ugye itt most nem bejárati jelző vagy ilyesmi található, bár annak idején ugye állomás korában ez biztos, hogy létezett, és el is sétálunk arra, mert a másik buszmegállónál, a Dudar megállói buszmegállónál próbálunk majd felszállni. Remélem, hogy elérem a buszt. Tehát itt a kisiklasztó sarutól nem messze található egy tábla. Egyébként itt van közben a farakodó. Látszik, hogy van is némi fa, de ez nem úgy néz ki, amit most hordtak ide. Itt található egy tábla, ugye egy fekete tábla, egy fehér A betűvel, nem tudom, hogy mennyire látszik az ellenfényben. Ugye ezt szakszerűtlenül ájtáblának szokták mondani, de a hivatalos megnevezése az megállás helyejelző, és ugye ez arra szolgál, hogy amikor jön a kiszolgáló menet, akkor itt meg kell állni és menni, kinyitni a siklasztósarut, nehogy itt a vonatba vagy a kiszolgáló menetbe kár keletkezzen. Azt nem mondom, hogy vonat, mert nem tudom, hogy vonatként szolgálják-e ki. Itt egyébként 77-es szelvény, nem, 127-es vagy 27-es, hát nem tudom leolvasni a szelvényszámot, de 7-es a vége, és megnézzük, hogy a következő szelvénykőnél hanyas lesz, és akkor meg tudjuk állapítani, hogy melyik irányból van a szelvényezés. Ugye 100 méterenként vannak a szelvénykövek, általában váltott oldalon, de ez nem minden esetben van így, legalábbis egy vágányú pályán váltott oldalon, a két vágányúnál nem tudom, és 100 méterenként vannak, úgyhogy ez hektométer szelvényezést. Ha 10-zel elosztod, akkor a kilométert kapod meg a vonal kezdőpontjától, vagy a szelvényezés kezdőpontjától, és akkor ha már itt szakmázunk, akkor itt vágányzáró jelzőnek hívják ezt a kerek kis tárcsát. Ugye ezek leginkább ütközőbakoknál, földkúpoknál vannak elhelyezve, illetve fordító korongnál volt ennek állítható verziója is, ami nem csak egy ilyen sima tárcsa, hanem egy állítható jelző, aminek így, hogy mondjam, mélysége vagy szélessége is van. Tehát, hogy a harmadik dimenzióban is van kiterjedése, és ott akkor az éle felől egy ilyen fehér téglalap van, fekete alapon fehér függőleges téglalap, és az jelenti a szabad jelzést, ez pedig a megálljelzést. Ugye a fordító korongra való felhaladást szabályozza, illetve annak az engedélyezését vagy a tiltását. Egyébként, ha már itt vagyunk, itt közben egy kis sínmustra, Diósgyőri 1973-as 48 kilós sín van itt a vonalban, 48,5 pontosabban. Ez a teljesen általános 48-as sín, és akkor vissza is érkeztünk, ahonnan indultunk, ide az útátjáróhoz, ehhez a köves útátjáróhoz, és most megpróbálunk itt a nyomvonalnál fölgyalogolni, vagy le, nem is tudom, hogy ez talán lefelé van, és a falu másik végénél megnézni a dudari megállót,
ami ugye a település központjához közelebb van, és elérni a buszt. Található itt valamilyen Bisber doboz, Integra Domino System Ganz Ansaldo készülékgyár baja. Tehát az Ansaldo az azt jelenti, hogy ez még legalább 90-es évek, mert előtte ugye Ganz villamossági művek GVM volt, akik ugye a Icarus GVM trollik berendezéseit is gyártották, és itt valószínűleg lehetett valamilyen szigetelt sín, hát lehet, hogy fénysorompó volt, vagy pedig az állomási biztosító vagy jelző berendezésnek a működéséhez kapcsolódó valamilyen szigetelt sínhez kötődhetett, de hát ugye most már stop táblás az átjáró itt, hiszen forgalom, ha van, akkor is alig-alig. Tovább haladva egy kerek kis táblácskát látunk, egy jelzőt, és ezek szerint én azt hittem, hogy a V betűs jelző, de ez egy előjelzője ugye a megáll jelzőnek, a vörös tárcsának, úgyhogy nem V betűs jelző. Minden esetre most megnézzük, hogy korábbi bejárati jelzőnek nyomai vagy ilyesmi láthatók-e. Vonóvezetéknyomokat nem láttam, de egyáltalán nem biztos, hogy alakjelzős volt az állomás, meg hogy nem tudom, hogy volt-e jelző. Ugye elméletileg voltak olyan állomások, ott voltak a kerek V betűs jelzők, ahol ugye nem volt bejárati jelző. Bár itt azért elég komoly forgalom folyt, tehát nem tudom, hogy tudott-e volna ez a vonal úgy üzemelni, hogy bejárati jelző nélkül, hát meglátjuk. Hangulatos őszi séta itt a elhagyott vágányon. Erre azért azt mondom, hogy ne próbáljátok ki otthon, én is nagyon figyelek, mert igaz, hogy régóta úgy néz ki, hogy egy jó ideje nem közlekedett itt már vonat, de ha pont most jönne, hát akkor nem biztos, hogy jó lenne, ha elütne. Én hallottam is olyan sztorit, hogy név nélkül vasútbarátot majdnem elütött a vonat, mert hogy személyszállítást nem végző vonalon sétált, aztán jött a tehervonat, és ez nem is egy lassú vonal volt, nem is egy kissebességű vonal, hanem ilyen 60-nal, 80-nal, úgyhogy nagyon vigyázzatok elhagyott vasútvonalakon, tehát az, hogy nem jár valahol személyvonat, attól ott még lehet teherforgalom, vagy bármilyen más vonatközlekedés, úgyhogy ezt ne csináljátok utána, és ne próbáljátok ki otthon. Már csak azért se, mert nem kényelmes a vágányok között sétafikálni, meg otthon nem is tudjátok kipróbálni, mert otthon ugye általában nincsenek vágányok, ha csak nem modellvasútról beszélünk. Itt egy 83-as szelvénykő található, most az előbbinek 7-es volt a vége, de hogy az 77-es vagy 87-es volt, ezt nehéz megállapítani, úgyhogy próbálunk tovább haladni, és hát ha találunk még olvasható szelvénykövet. És itt láthatjuk a 81-es szelvénykövet. A 82-est nem láttam, a másik oldalra nem figyeltem. Tehát ez azt jelenti, hogy Zircről van szelvényezve a vonal, és akkor a Bodaig-Balinkai van fordítva. Ugye, hogy nem a kiágazás Bodaig felől, hanem Balinka felől van szelvényezve, tekintettel arra, amit az előbb meséltem, hogy össze kívánták kötni a két vonalat, de hát végül csak tulajdonképpen a két vége épült meg. Nem is összekötni kívánták, hanem eredetileg egy ilyen összekötő jellegű vonalnak tervezték, de csak a két vége épült meg egy-egy állomás közzel, és néhány megállóhellyel. Egyébként az utolsó időben már a megállóhelyeken nem álltak meg a vonatok a 80-as évek végén, úgyhogy csak Zirc és Dudarbánya. 11B volt a vonalnak a száma, ugye a 11-esből kiágazó vonalként. Egy pillanatra egy kis hangulatos őszi bakonyi táj. Ugye itt azért hegyek között zakatol, illetve nem zakatol a vonat, de nagyon jó a hangulat. És érdekes, hogy ide leérve majdnem a faluhoz, itt is van egy
vörös tárcsa előjelzője, egy megáll előjelzője, azt hiszem lassan a hivatalos megnevezése a jelzésnek. Ugye arra figyelmeztet, hogy, illetve azt jelzi, hogy általános fékúttávolság után elzárt pálya következik, és ott lesz a vörös tárcsa. Egyébként itt olyan, mintha itt lett volna elágazás, vagy valami. Ide nézzetek! Itt megy be egy ilyen elég laza íven forduló ösvény. Hát egyébként nem tudom, hogy korábban, vagy a kisvasutas korban volt-e itt valami, vagy volt-e itt valamilyen iparvágány. Mindenesetre az ellenfény miatt ezt nem nagyon tudjuk felvenni. És azt is el kell mondani, hogy ugye bejárati jelzőt, előjelzőt nem találtunk, tehát azt vélhetően vagy leszerelték, vagy esetleg nem volt, ezt nehezen tudom elképzelni, bár akár ez is elképzelhető. És itt már látható egy útátjáró jelző, ugye a vörös-fehér nyilas tábla a tetején a kis szemmel, a vörös szemmel, ugye ez a fénysorompós útátjárót jelzi. Ugye 5V távolságon belül a pályasebesség számértékének az 5-szöröse méterben ott van az útátjáró. Hát itt nem tudom mekkora a pályasebesség, de elég közelinek tűnik az útátjáró. Itt a csipkebokor, megnézzük, hogy nem csípte meg a dér, de még nem, úgyhogy ilyenkor még nem ehető a csipkebogyó, a hecsedli. Tejának le lehetne szedni, de most én ezzel nem töltöm az időt. És itt volt egyébként a dudari megállóhely. Itt már látszik is a sorompónak az oszlopa és szekrénye. Itt volt a dudari megállóhely. Ugye amikor még rendes személyszállítás volt, és amikor még megálltak a megálló helyeken a vonatok, még ezen kívül 2 megállóhely volt Kardosrétnél, de nem az volt a neve, illetve van itt még egy település, aminek most nem jut eszembe a neve, de legfeljebb majd kiírom ide a képernyő alsó részére. Ugye itt volt a megálló. És akkor csak innen messziről veszem föl, hogy működik a fénysorompó, mert végszóra értem ide, még nem ment el a busz, ha minden igaz, azt hittem, hogy lekésem. Egyébként a buszmegállót vasútállomás bejárati útnak hívják. Tulajdonképpen vasútállomás még van, csak már vonat nem közlekedik évtizedek óta. És akkor leszálltunk a buszról az Irci vasútállomáson. Tulajdonképpen, ha így kezdtem a videót, akkor így is fejezem be. Itt az autóbuszállomás és a vasútállomás egymás mellett található, ilyen kvázi intermodális csomópontként. Tehát viszonylag jól van a dolog megoldva, bár ahogy néztem, például én voltam ezen a buszon az egyetlen, aki a vasútállomásig utazott. A más mindenki az Irc-Rákóczi tér, a központban lévő megállónál leszállt, és én egyedül maradtam a buszon. Hát most én sem fogok a buszra vagyis a vonatra még felszállni, úgyhogy itt zárásképpen lehet, hogy felveszem nektek a vonatot, ami nem sokára érkezni fog. Minden esetre egy ilyen kis zirci illetve dudari kalandozáson az Irc-Duda vasútvonal végpontjánál vettünk részt. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és remélem, hogy legközelebb is velem tartotok. Én Rikári voltam Dudarról és Zircről. Sziasztok! Tschüss!